Esti mese a Pécsi Nemzeti Színház művészeivel. Várszegi Adél, kismadár és kóró. Volt egy kicsi madár, problémája számos. Egyfelől fáradt volt, másfelől meg álmos. Megkérte át kórót, ringassa el szépen, de kórónak sajnos nem volt kedve éppen. Megállj, kóró, megállj, szólok a kecskének, amiért nem ringatsz, rágcsáljon meg téged. Szaladt is kecskéhez. Segíts rajtam, rendben, rágcsáld meg a kórót, ringasson el engem. De a kecske bizony ebédelt már aznap. Nem kívánta kórót, ellenállt a gaznak. Kóró kismadarat nem ringatta szépen. A madár duzzogva ment tovább a réten. Szembe jött a farkas. Kell egy kis segítség, csipogta a madár. Uzsonnázd meg kecskét. De a farkas hasa tel is tele volt már. Jobbat kapott délben két pár kecske combnál. A kecske meg aznap épp eleget evett, szakálát ingatta kóró evés helyett. Kóró kismadarat nem ringatta szépen, a madár mérgesen ment tovább a réten. Egy faluba botlott, szívességet itt kért. Ehol lófrál farkas, kergessék el onnét! Lusta volt a falu, bizony nem akarta. Mindenki csak bámult, üstökét vakarta. Farkas nem kívánta ebédelni kecskét, a kecske meg kórót köszönte, de nem kért. Kóró kismadarat nem ringatta szépen, a madár fortyogva ment tovább a réten. Találkozott tűzzel. Gyere, gyújtsd fel falut, rossz emberek lakják, seperjenek hamut. A tűz nem etintett, álmos volt lobogni, semmi kedve nem volt gerendát kormolni. A falu még mindig nem kergetett farkast, farkas nem kért kecskét, evett inkább szarvast. A kecske sem kívánt kórót enni éppen, kóró nem ringatta kis madarat szépen. A madár lilulva ment tovább a réten. Összefutott vízzel. Segíts rajtam, kedves! Oltsuk el a tüzet, legyen minden nedves! De víz nem akarta eloltani tüzet. Ebédidőre járt. Ráfért már a szünet. Tűz sem gyújtott falut, az farkas nem hajtott. Farkas szarvast evett, kecske inkább sajtott. Kóró nem ringatta kismadarat szépen. A madár dühötten ment tovább a réten. Nicsak, itt a bika. Tudná segíteni? Ami vizet csak bírsz, mind felhörpinteni? Bika egyáltalán nem volt jó kedvében. Tapottat sem mozdult. Áldogált a réten. Víz nem oltott tüzet, tűz nem gyújtott falut, az nem űzött farkast, farkas inkább aludt. Kecskének is telve volt a hasa éppen, kóró kismadarat nem ringatta szépen. A madár bőszülten ment tovább a réten. Ment tovább a madár, furkó vele szemben. Agyonütné bikát, kérte énekelve. Nem volt annak kedve bikát agyonütni. Öreg volt már szegény. Le akart feküdni. A bika a vízből egy cseppet sem ivott, víz nem oltott tüzet, tűz falut nem gyújtott, az nem űzött farkast, farkas nem kért kecskét, kecske csak nem lelte kóró evőkedvét. Kóró nem ringatta kismadarat szépen. A madár örjönkbe ment tovább a réten. Ahogy ment mendegélt, szembe csúszott féreg. Kérlek, furd ki furkót, esz engem a méreg. Féreg nem akarta furkót kiuggatni, szép piros almában kívánt volna lakni. Furkó nem vett bikát, az vizet nem szürcsölt, víz azon a napon már eleget gürcölt. Tűz nem gyújtott falut, az nem bántott farkast, farkas pedig kecskét, hisz ott volt a szarvas. Kecske sem volt éhes, nem ette kórót, kiringatás helye csak egy helyben lógott. Épp arra járt kakas. Kakas, egyél férget! Rendben, felelt kakas. Egy még belém férhet. Kakas csípte férget, féreg rágta furkót, furkó bikát verte, az meg vizet kortyolt. Víz oltott a tüzet, a tűz falut gyújtott, falu űzte farkast, farkas kecskét kóstolt. Kecske rágta kórót, ki végül feladta, és kismadarat szépen álomba ringatta.